Adjatok cigit! Egy cigit adjatok! Nem cigizünk. Nem basszatok már! Adunk még egy 100-ast. Adjátok! Hát ez nem egy 100-asba kerül. Viki csinálj! Na. Figyelj! Ez nem egy 100-as. 200-as talán. Jaja, 200-as adtam. Most már van 320. 200-as. Figyelj, itt a cigi mögé eltettem. Minek tetszik kérni cigit? Tessék már táncolni. Tessék már még egyet táncolni. Gyerünk táncolni. Na, szól a zene is. Viki csinálj! Csinálj! Viki csinálj! Háló, Isten, hogy te visszamutatáló! Sá! Viki csinálj! Viki csinálj! Viki csinálj! Köszönjük szépen!